nem volt, élt egyszer egy medve. Azt akarta megtudni, hogy ki itt a erdőbe a főnök. És aztán elment megkeresni a szarvast, hogy megkérdezze. Szarvas komám, ki itt a erdőben a főnök? Azt mondta, hát a nagyhatalmú pillangó. Egyszer elment a nyuszihoz, ő itt ugye rá, és őtől is megkérdezte. Te nyuszi, ki itt a főnök a erdőbe? Hát a nagyhatalmú pillangó. És akkor pedig elmondta magában, hát ezt elmegy megkeresni a nagyhatalmú pillangót. És itt naposzol, és kérdezte, te vagy az a nagyhatalmú pillangó? És azt válaszolta rá, igen. És akkor pedig akkor mutasd meg. Jó, megmutatom. Jaj. És ez a szarvashoz mentek. Szarvas, fusson, akinek a élete kedves. És akkor pedig felbukkantam. Medve is elfutott. És most elmentek a nyúlhoz megijeszteni. És akkor pedig itt jött a nyúl. Fusson, akinek a élete kedves. És az is és az is elfutott, amikor felbukkant a medve. És akkor pedig visszamentek, és a pillangó nagyon büszke volt rá. A medve elment buszlokában. És ennyi volt a történet. És majd boldog húsvétot kívánok mindenkinek. Sziasztok! És a locsoló verset? Nem.